mögött, aki rögtön meg is támadja. Ugye Rosbergnek pont azt mondták, hogy óvja a gumikat, nem most hajtsa ki őket, mert később aztán a dobogó miatt szüksége lesz rá, és jó fióként Rosberg csatázik, nem nyírja ki a gumijait feltétlenül, hanem elengedi a britet, és megpróbál belemenni DRS-sel. Ezzel egyrészt nem hozza magára Nico Rosberget, másrészt életben tartja a gumijait a verseny végéig, de egyelőre ezt Nico Hülkenberg nem tudja, vagy nem látja át. És Hülkenberg nagyon keményen védekezik, tehát Lewis Hamiltonnal szemben. Na majd vajon most? Igen, eddig tudta tartani magát Hülkenberg. Hamilton följön. Tegnap éjszaka még teleszurkálták a kis sebességváltó mintákat. Az 5-ös, 6-os, 7-es cserélték a két Red Bullon azonosra, csak egy új alkatrészre. Elővigyázatosságból, lehet, hogy nem volt erőhöz. Pestésen szólva fölcsavarhatja Nico Hülkenberg. De csak 3 körre. Na, itt pedig azért történnek a helycserék. Itt például Sutil-Hamilton csata. Ők szeretik egymást, ugye, hát a legnagyobb barátok tulajdonképpen, rég tudjuk. Igen, azok kedvéért, akik adásul. Gyerünk srác! Gyerünk srác, igen. 4 kör van még hátra az olasz nagydíjból, és Sergio Perez bújik ki. Óriás csaták mennek, de közben itt Räikkönen és Hamilton is folytatják. Na most Hamilton kívülről, és jól más ívről ki. Próbál meg kigyorsítani más pontról, és ez meghozza a gyümölcsét. Fú, de szépen csinálta ezt most Lewis Hamilton. Lekerszelte, hogy egy újabb. Egész most Perez simán. És az már pontért megy, ott már egyetlen pontocska kinézhet Lewis Hamiltonnak, hogyha le tudja gyűrni Sergio Perezt, már pedig a DRS segítségével el tud menni Lewis Hamilton a mexikói mellett. A két örem pedig Vettel, miközben Button tényként mindjárt megkapja Lewis Hamiltont maga mögé, illetve mellé is. Hamiltonnál nyitva a hátsó szárny, és játszik könnyedséggel kerül visszamegy. Jenson Button elé. Kicsit megpróbált rutinból